Stop! Szasztok! Na most Dark Metal, Zombi, Max Y, Dani XXX. Na, megy a videó, na, üljére. Ezt a Coca-Colát fogunk bele mentosrakni, azt így fölrobbantgatni. Nézzétek majd. Ja, igen, azt szok. Nem kell bezárni, vagy fölzárom. De azt szonkodjatok, nem csináljuk. Oké. Nem finkhatok a videóba, mert van nagyon kéne neki. Gyorsan, gyorsan, az meg! De ne annyira csavard meg, Attila jól csinálta. Ma pöszök. Már kőkemény. Peszkeljétek már meg. Figyeljétek. Na, most azt fogjuk csinálni. Vigyázzatok, hogy nem szörvot. Vigyázzál, bazd meg! Vigyázzál, mert meghal. Kőkemény. Na, várjál, menj oda, menj oda, menj oda. Fejet védni kell. Jó. Anyád, biztos. Elcsört a bort. Ó, geci, eltört rajtad van! Várjál, fölmegyek oda, azt lerálltok. Jó! Hol is az meg? Ennyi, geci! Ez hülye. Marci mászik, F3. F2. Ezt felkerül, hogy a sípra Marcit kinyírják ott. Vigyázz, Dani, menjetek onnan. De betonra basszod, bazd meg! Adjak betonra. Ja, bocsa csúnyáé! Kupakkal lefelé, vigyázzatok onnan. Ez szólni fog. Aha. Most fog nagyot. Menj föl oda. Fogd meg azt a szám. Na. És még egyben van, bazd meg! Csak széttört a teteje. Én mutassuk meg? Hol tört? Hol tört szét? Itt. Jaj, berepett gyerekek. Az egész berepett. Cool az enyém. Ennek már legalább nem. Gyerekek. Ja, faszolat! Elvettek azt! Na szevasz. Tiszta kólás. Na szevasztok, ennyik voltunk. Halló. Igen, sziasztok! Marci, Csabi, Tomi, Dani és én. Nagyon szexő. Igen, egyébként az előző videókban én fingottam nagyon sokat. A videón kívül 8-szor, na sziasztok!